Sziasztok! Nekem ez így nem megy, mellém kell valaki. Mit keresek én itt? Kecske szimulátor. Az meg mi a hab? Ne kérdezz semmit. Kezdjük. Kezdjük. Üdv mindenki! Ma a Goat szimulátorral fogunk játszani, ami akármilyen hihetetlen módon április 1-én jelent meg. Játékban egy kecske a főszereplő, és ha azt hallottad tőle, hogy a Serious Sam 3-at kell próbálni, azt felejtsd el. Azért a Serious Sam 3 is tökéletes feszültséglevezető volt. Igazat adok. A játékban adott egy kecske, aki nem MSZP-s és nem is fideszes. De ez a kecske mindenre nyitott. A hely egy város. Építkezésekkel, benzinkutakkal, csúszdával, személygépjárművekkel, és nagyon sok ember van benne. Kezdjük el a játékot. És itt vagyunk bent a játékban. Amint látható, nagyon szép menüje van neki, a grafikája gyönyörű. Kezdjünk el játszani. Azt mondja, hogy én vagyok itt egy kecske. Egy csecske. WASD a billentyűzetbeosztás. Space-el ugrás. Ott egy másik kecske. Ott volt egy másik kecske Aha, is? nem figyelted? Nem. Hol van? Szóval ez egy barna kecske van ott. Látod? Jé, kecske! Heh! Dugógó. Hé, ott is van egy! Aha. Tök jó, hogyha megnyomom a Q-t, akkor átesik ilyen ragdoll módba, és akkor így is mehetek vele, hogy gurul a földön. A trombulinon is lehet ugrálni, ami eszméletlen jó. És nagyon szép grafikája van neki. Na, menjünk tovább. Ó, ne essen. Kijövünk az országútra. Kis terepszemlét nézünk. Az, hogy a kamion keményebb, mint mi. Egyed már. Keményebb is volt. Azt a, beakadt a nyelvem. Jaj. Adjad, hadd vigyen. Kíváncsi vagyok majd digitál. Anyás, mondd, hogy... Egy ballan kellős közepébe, de ez nagyon komoly volt. Na mindegy, menjünk tovább. Mekkora. Mi az ott? Az egy daru. Ja, jó. Szerelőket és egy fejsze. Na, Meg csavarhúzó. Elég kompatibilis ez a játék. igen. Az a durva, hogy az E betűvel egyszerűen bele tudok kapaszkodni mindenbe, és mindent magammal tudok vinni. Például itt van ez az elsőbségadás kötelező tábla. Elveszem és elviszem magammal, ahova tetszik. De menjünk fel erre a darura. Na. Még Itt egy bicikli. binyó. Mindjárt elviszük azt is. Van régi Csepel bicikli. Jaj, én mindig lefejelek ebbe mindent. Na, menjünk. Azt mondja, hogy... mindjárt felérünk ennek a darunak a tetejére. Olyan érdekes mászás módja van neki. Jó mozog annak a kecskének a feje. Engedjük el azt a binyót. Szerinted az összeharpad, mire leér? Nem lesz semmi baj. Na, igazi régi csepele. Jaj! F betűvel be tudom lassítani az időt is. Hoppá. Benzinkutat is tudunk benne robbantani. És a csávó az túlélte vajon? Hát nem hiszem. Na jó, mindegy, menjünk tovább. Itt egy piros kocsi. Csak egyszerűen idegesítő benne. Az, hogy mindig átkarja az a tárgy. Az is igaz. És az is idegesítő, hogy a kocsit egyszerűen, hogyha viszed magaddal, mindig rád fordul és elesel. Ó, szegénynek a nyelve, hogy ki van már. Na, most berugom. Másodjára lövöm a felső lécet. Üvegház. Headshot. Na, ennek is örülni fog a gazda. Az biztos. Hé, nyitva van. Tényleg minden labdával.
Az egy labda volt ott középen. Ne, be itt a gazda. Menj neki, észreember, azaz. Eltüntetjük a hullát. Na? Olyan kifér onnan a gazdi? Zúz az is bent, úgy hallom. Igen. Na, tovább már nem ér a nyelve. Na jó, akkor nem kell lesz. Na. Olyan kacsi sem mozog, mint egy gida. Igen. A kis finom ugrálásai. Mint egy bakkecske. Jaj. Nem, már ott is megy a választás, ahogy láttam. Ott is választások vannak? Hát. Hát mindenre gondolt ez a játék. Ja, hogy így egy kicsit sem vagyok politikailag korrekt, ugye? Nem nagyon. Csúr embereket most itt a választás közben megölted. Nézd, hogy összevonom a csávó, ez az, aki szavalt. Na gyere. Vigyük, csináljunk neki egy kis üvegházhatást. Mi az? Itt egy idő. A játékban úgy különböző küldetések is vannak. Például, hogy mekkorát tudsz ugrani, vagy hogy mit mennyi idő alatt csinálsz meg, vagy hogy mit tudsz összerombolni, és ezekért pontot ad. Ja, itt egy akvapark. Mindjárt kijövök. Kicsit ugrik ez a kecske. Meg elég furcsa, hogy létrán tud mászni egy 4 lábú kecske. Amúgy az a legérdekesebb benne, de jó. Mi az erdőben? Mindjárt megnézzük. De azt szerintem távolabb lehet. Csúszás! Hoppá! Hoppá! Júj! Íj, csomrikám. Nem lehet a létrán sprintelni? Nem. Ugrani? Ne! Oh. Majdnem. Itt testemre előzőleg is. Aha! Az A betűvel meg tudtam oldani. Fent vagyok a Most legtetején. találunk a darab végén egy munkást, aki élvezetesen most egy kibebaszott nagyot fog esni. Szegény munkás. Sajnálom, részvétel a családnak. Írjuk meg a levelet. Na, beletalálok? Majdnem. De, beletalált. Lement. Belement, csak elkapta az a légkerék, vagy mi. Nézd már, itt egy combine. Nem, még annak is örülök, Patrikán. Hú, milyen nagy vicc lehet vajon egy combine-t hallgatni, hogy Be van de ezek, na jó van, elegem lett belőle. Gyerünk! Nem lehet a kecskével a vágóasztalon ugrani? De hogy is nem? Én repül velem a csávó. Tiszta élvezet. Ugrálj el a vágóasztalra, hát. Ez feldob. Jaj, engedjük már ezt a csávót. Na, menjünk tovább. Nézd már, itt egy rally verseny. Hogy mi ez? Driftelgetés. Valamit rakjunk ki elébe. Kis rossz sárga Fiat Puntóval. De mégis mindent eltakarít maga elől. A faszi leesett. De Mi az valaki. ott? Egy robot. Hát meg kell nézni. De hogy a viharról? Hát valahogy oda megyek, ne aggódj. Régóta vagyok gamer, tehát... Meg lesz? Az meg, az 100% hogy meg lesz. Ez az. Jó, most hogy mész be? Hát valahogy ugyanezzel a technikával. Oh, Átférsz alatta, nem? nem. Időlassítás. Vissza és... Előre! Mit csinál ez? Kilök. Na most már robbani nem tud. Headshot. Ó, A játékot mindenkinek ajánljuk. És most megyünk. vagyis mész.